When we say me, I, it doesn't mean only this body that we can touch, we can see. Amikor azt mondom, hogy én, az nem pusztán ezt a testet jelenti, amit láthatunk, amit megfoghatunk. When we say me, when I say I, there are actually more parts of our being. Amikor azt mondom, hogy én, az valójában a lényemnek sokkal több részét jelenti. It is our mind. Ez az elménk. We have also body that everybody knows. Van ugye testünk, amit mindenki ismer. We also know our mind very well. Az elménket is elég jól ismerjük. It's the height of today's civilization, intellect. Like we are the proudest when we know a lot, when we are very smart with our mind. A mai civilizációnak ez a csúcsa, erre vagyunk büszkék, hogyha az elménk fejlett. But what I didn't know before I started learning meditation is that we have also heart, spiritual heart. I don't mean now the muscle that is beating, but spiritual heart. De amit nem tudtam, amíg nem kezdtem a meditációval foglalkozni, hogy szívünk is van. Itt nem a szívre, mint egy izomra gondolok, hanem a spirituális szívre. It's not part of physical body. Ez nem a fizikai testünk része. But we can say it's the place where we can feel love, where we can feel oneness, and where we can feel our soul the easiest. De mondhatjuk azt, hogy ez az a hely, ahol szeretetet tudunk érezni, egységet, és ahol a legkönnyebben meg tudjuk érezni a lelkünket. So I mentioned that we have spiritual heart and we have soul, and soul is our true self. That's me. What I am, it's my soul. It's not my body, because as you know, when I'm 2 years old, I look totally different when I am 70 years old. So I see that body is changing during the life very quickly, basically. Tehát, mint említettem, ugye lelkünk is van, és
A lelkünk az, amire valójában gondolunk, amikor azt mondom, hogy én. Hiszen a test az például folyamatosan változik. Teljesen más dolog, amikor a test, amikor 3 éves vagyok, vagy amikor később majd már 70. And we have also another part of our being, and that is, in India they call it vital. És van a lényünknek még egy másik része is, ezt Indiában vitális résznek vagy életerőnek nevezzük. These are some energies inside us. It can be like that we are dynamic, or we are angry, we are aggressive, or yes, we are energetic. This is, we can call it, it's a vital. Ezek elsősorban energetikai dolgok, olyan energiák, mint például a dinamizmus, vagy a harag, az agresszió, az energikusság, ezt nevezzük életerőnek. And we can know that, for example, if I would die right now, my body is perfect, but it would be without movement. I wouldn't breathe. I wouldn't be able to do anything. So you see that I'm not the body. There is something else that is me, true me. Tehát, ha most itt meghalnék, akkor itt lenne a testem tökéletes állapotban, de mégse lenne benne élet, nem tudna mozogni, nem tudna lélegezni semmit. Ebből is látszik, hogy én nem a test vagyok. And this nobody told me when I was a kid or when I was a teenager. I didn't know about this. És erről persze senki nem beszélt nekem, amikor gyerek voltam, vagy tínédzser. Én egyáltalán erről nem tudtam. And I don't know if you have this, if you had this feeling in your life sometimes, or you have it, that everything is perfect, everything works well, you have, let's say, job, you go to school, you have friends, family, and there is something missing in life. You cannot say what it is, but something is missing. És nem tudom, hogy nektek volt-e, vagy van-e ilyen érzésetek az életben, hogy tulajdonképpen minden tökéletes, megvan a munkád, iskolába jársz, vannak barátaid, pénzed van, minden teljesen jól működik, de mégis azt érzed, hogy valami hiányzik. Nem tudod mi az, de hiányzik. Or maybe things may not work well in life, but when they work, then still there is something missing in our life, and we don't know what it is. És persze előfordul, hogy nem működik minden jól az életünkben, de amikor jól működik, akkor is úgy érezzük, hogy valami tényleg hiányzik, de nem tudjuk, hogy mi az. So I don't know if you had it sometimes or you have it, but I guess you have it because you are here, you are searching something, maybe you don't know what. És nem tudom, hogy volt-e, vagy van-e ilyen érzésetek, de valószínűleg igen, mert itt vagytok, kerestek valamit. So when I was a teenager or kid, sometimes I had this idea or feeling, or now I would say it was like inner cry, very strong, that okay. Tehát amikor gyerek voltam, akkor időnként volt egy ilyen érzésem, ez a hiány, amit most talán belső sírásnak neveznék. Okay, my life will be very successful, or it will be total failure. Hát az életem vagy nagyon sikeres lesz, vagy teljes kudarc. I will have a lot of money in my life, or I will be totally poor. Rengeteg pénzem lesz az életben, vagy totálisan szegény leszek. I will have super job that I will really love, or I will have job that I will hate it from the bottom of my heart. Olyan munkám lesz, amit nagyon szeretni fogok, egy szuper munka, vagy egy olyan munkám lesz, amit utálni fogok. I will have perfect family, or it will not work. Tökéletes családom lesz, vagy nem fog működni, az se. And I had this kind of ideas, and I thought, okay, so and when I will be 80, sitting in the armchair, thinking back of my life, and I will say, is this all really, like running after something
And at the end, that's it. I was missing something deeper. I didn't know what it is, but I was missing something deeper in my life. Tehát ilyesmiken gondolkodtam, meg azon, hogy majd amikor 80 éves leszek és ülök a fotelban, és visszatekintek az életemre, akkor azt mondom, hogy ez az egész ennyi volt, állandóan csak futottam valami után, és nincsen semmi mélyebb értelme a dolgoknak. And when I had once this kind of feelings, I saw the poster for the class of meditation, and there was Sri Chinmoy, and I thought, oh, I think this man knows something. És egyik alkalommal, amikor ilyen érzések kerítettek a hatalmukba, megláttam egy plakátot a meditációról és Sri Chinmoyról. És néztem, és mondom, ez az ember, ez tud valamit. I think still my kind of cry was not strong enough because it took few years until I came to meditation class. De úgy tűnik, a belső sírásom talán nem volt elég erős, mert néhány évben beletelt, amire elmentem meditációs tanfolyamra. And then when I came to the meditation class and I heard about these things what I'm saying a little bit like this now, then to me it was like a relief. És amikor aztán elmentem a tanfolyamra, és ilyen dolgokat hallottam nagyjából, amiket most ti is itt hallotok, az nagy megkönnyebbülés volt nekem. That we have a soul which is our most beautiful part. Hogy van egy lelkünk, ami a leggyönyörűbb részünk. And meditation and prayer is the tool how to bring it forward, how to discover our soul. Because now it is hidden, we don't know our soul. És hogy a meditáció és az ima azok az eszközök, amivel előtérbe tudjuk hozni a lelkünket, mert most el van rejtve. It's this cosmic game that our most precious part we don't know. Mert ez a kozmikus játék, hogy a legértékesebb részünket nem is ismerjük. And this is not our only life. Now we go through lives again and again, and we are trying to, through these lives, we are getting different experiences, and we are trying at the end like to become one with our soul, to be the soul, and then we can be really happy. Mert nem ez az egyetlen életünk van, hanem újra és újra visszajövünk, és minden életben újabb tapasztalatokat szerzünk, hogy minél mélyebben megismerjük a lelkünket és egyé váljunk vele. Because what is soul? It's like, it's pure love, it's pure joy, it's happiness, it's enthusiasm, it's cheerfulness, everything good that you can imagine, we have it, we have everything. Mert hogy mi is a lelkünk? A lelkünk csupa szeretet, csupa öröm, csupa boldogság, csupa energia, csupa jókedv, mindenféle jó, az itt rejlik már bennünk. And it may look a little bit selfish that, okay, I want to work on me, only me, nobody else, only me. Talán kicsit önzőnek tűnhet, hogy csak magamon akarok dolgozni, magamon. But when I become a better person, the world will be a little bit better because there will be one rascal less on earth. De ha én jobb emberré válok, avval a világ is egy kicsit jobb helyé válik, mert egyre kevesebb gazfickó lesz benne. And we all have our weaknesses. It's nothing bad, it's just part of life. Mert mindannyiunknak megvannak a gyengeségeink, ebben végül is nincsen semmi rossz, ez része az életnek. Maybe we have sometimes fear, maybe we have jealousy, maybe insecurity or ego. Például lehetnek félelmeink, vagy bizonytalanságunk, esetleg féltékenyek lehetünk, vagy az egónk jön elő. Lethargy or sadness or depression. Lehetünk levertek, vagy szomorúak, vagy depressziósak. And this is part of life. De ez része az életnek mind.
I mean, we know it. Yeah. Ezt mindannyian tudjátok. But meditation and with meditation and with prayer, we can change. We can change a lot. We can change everything in our life. De meditációval és imával megváltoztathatunk sok mindent, az egész életünket. There is only one problem, that it takes time. Csak egy gond van vele, hogy ez időt igényel. We will not get it for free. Nem kapjuk meg ingyen. This discovery, self-discovery, it takes time. When we start practicing prayer and when we pray and when we meditate, we slowly bring forward our soul. Ehhez az önfelfedezéshez ehhez idő kell. Amikor meditálunk és imádkozunk, akkor lassan előtérbe hozzuk a lelkünket. Step by step. Lépésről lépésre. And this process will help us to transform our weaknesses into strength. És ez a folyamat lehetővé teszi, hogy a gyengeségeinket erősségé változtassuk. So, for example, if I have fear, I will have it can be changed into strength. Tehát, hogyha félelmem van, ezt is át lehet alakítani erővé. Or if I get very easily angry, then later probably you will have we will have inner peace and nothing can bring us out of control. Vagy például, ha könnyen megharagszunk, akkor később lehet belső békénk, és akkor semmi nem tud olyan könnyen fölkavarni. Or we are fighting with lethargy, and then we will have more strength. Vagy hogyha csüggettséggel küzdünk, akkor lehet, hogy ettől több energiánk lesz. And for example, now I need to sleep 9 hours, but with help of prayer and meditation, I may need to sleep only 7 hours, and then all of a sudden I have 2 hours extra that I never had in my life, for free. Vagy például, ha most 9 órát kell aludnom, akkor a meditáció hatására később már csak 7 órát kell aludni, és gyakorlatilag ingyen kaptam 2 órát. So there are many benefits of practicing prayer and meditation in life. Tehát nagyon sok előnye van annak, hogyha meditációt és imádat gyakorolunk az életünkben. And I practice meditation for about 25 or 30 years, something like this. Én 25 vagy 30 éve gyakorlom a meditációt, valami ilyesmi. And my ego is still very nice. De az egóm még mindig egész jól van. And I'm sure I have some fear sometimes. És biztos vagyok benne, hogy időnként félek is. Or some insecurities or other things. Vagy bizonytalannak érzem magam, meg ilyesmik. We are all different. We went through different experiences, and it's like the starting line is on different places. Mindannyian valamennyire különbözőek vagyunk, mindenkinek más gyengeségei vannak, és mindenkinek máshol van a startvonala. And also it depends on our eagerness to take it seriously. És azon is múlik, hogy mekkora lelkesedésünk van azért, hogy ezt komolyan vegyük. If I say that progress is that I am happier, I am healthier, I have less fear, jealousy, etc. Mondhatom azt, hogy a fejlődés az, hogy boldogabb vagyok, egészségesebb vagyok, kevesebb félelmem, vagy féltékenységem van, vagy ilyesmi. Then, for example, then my progress would be like this, going. Akkor a fejlődésen valami ilyesmi, megy fölle. But somebody else can go like this. De lehet, hogy valaki más így halad. Yeah, we are all different, and as I said, it's very individual, and probably that's why the life is nice, that we are all different.
De mint mondtam, mind különbözőek vagyunk, és ez nagyon az egyéntől függ. De igazából az a szép az életben, hogy mindannyian különbözünk. But then there is another point that if we want to change something in our life, as I said, the progress can be up and down, up and down. De ahogy mondtam, ha valamit meg akarunk változtatni az életben, akkor a haladás az lehet ilyen fölle. Then we easily give up. És ilyenkor könnyen feladjuk. It may take few months or a few years. Ez tarthat néhány hónapig, vagy néhány évig. But when we don't see quickly results, then we think, oh, this is not for me, it doesn't work. De ha nem látunk gyors eredményeket, akkor hajlamosak vagyunk azt mondani, hogy ez nem nekem való. So it really helps when we have a teacher for meditation and prayer or spiritual life. Ezért nagyon sokat segít, hogyha van egy tanítónk a meditációhoz, vagy az imához, a spirituális élethez. I mean, now I'm talking about myself. That this helped me absolutely the most. That I am, you can say, a rascal, but I know my goal. I want to be happy, and I want the world to be a better place. Tehát én legalábbis magamról beszélek, hogy én nekem ez nagyon sokat segített. Mert igaz, hogy én egy gazfickó vagyok, de tudom, hogy mi a célom, szeretnék boldog lenni, és szeretném jobbá tenni a világot. So for me it's easy not to give up because I have a really good teacher. Tehát nekem könnyű, hogy ne adjam föl, mert igazán jó tanárom van. And he tells me, don't worry, just keep going, don't give up, and slowly, steadily I can feel changes in my life for better. Mert ő azt mondja, hogy ne aggódj, csak menjél tovább, ne add föl, és lassan és kitartóan haladva érzem a változásokat az életemben. When somebody promises you results, very quick results, kind of for free, that you just pay money or that in 1 week you will become happy and all your problems are gone, then most probably this teacher is false teacher. Ha valaki gyors eredményeket ígér neked, mondhatni ingyen, csak némi pénzt kell fizetned, és már 1 hét alatt boldog leszel, az nagy valószínűséggel egy hamis tanító. It takes time. It takes time to find out even. First step is to learn to meditate. Oh, sorry. Okay, so first step is to learn to meditate. Tehát az első lépés, hogy megtanuljál meditálni. And once we learn how to meditate, then meditation can become a tool for helping us in our spiritual life. És ha egyszer már megtanultunk meditálni, akkor a meditáció eszköz lehet abba, hogy fejlődjünk a belső életünkben. And even this first step can take some time. És még ez az első lépéshez is némi idő szükséges. So to have a teacher is a great advantage. Tehát ha van tanítónk, az nagyon nagy előny. My teacher is Sri Chinmoy. Az én tanítóm Sri Chinmoy. And you can also find your teacher. És ti is megtalálhatjátok a magatok tanárát. It can be also Sri Chinmoy. Lehet szintén Sri Chinmoy. It can be somebody else. De lehet valaki más is. And you can find out. You have to start doing something, and on the way, if you have this strong curiosity or this strong inner cry, your soul will help you to find the right way how to learn, to pray, not to give up praying, to meditate, not to give up meditation, to go on. Tehát nektek kell megtalálnotok a tanítótokat, de ez el kell kezdenetek valamit csinálni. Igazán intenzíven csinálni valamit, keresni valamit, és ha érzitek ezt a belső
sírást, ezt a belső kíváncsiságot és lelkesedést, akkor jó felé haladtok, hogy éreznetekkel akartok igazán meditálni vagy imádkozni. Everybody's meditation is different. Everybody has, you cannot say meditation is like this, because everybody meditates in a different way. Mindenkinek a meditációja más és más. Nem lehet azt mondani, hogy a meditáció az ilyen és ilyen, mert mindenki máshogy meditál. We can do some exercises, we can try to meditate, and in this way it can help you to discover your way how to meditate. Megpróbálhatunk néhány gyakorlatot, és próbálhatunk együtt meditálni, és ez arra jó, hogy ti magatok felfedezzétek, hogy mi a ti módotok a meditációra. With silent help of the teacher. A tanítónak a csendes tanításával és segítségével. Because it's always faster when I have a teacher for anything in my life, or most of the things. Mert mindenhez, de legalábbis majdnem mindenhez sokkal gyorsabban eljutunk, hogyha van hozzá tanítónk. When I want to get university diploma, it's always good to go to school. When I want to do it on my own, it's much more difficult. Ha diplomát szeretnék szerezni, akkor mindig sokkal jobb iskolába menni, mert egyedül akarom elérni, akkor az elég nehéz lesz. Okay, so I can say a few words about this race that you saw a little. Mondhatok néhány szót erről a versenyről, amiből láttatok egy pár percet. It's not important, but anyway, it was mentioned, so. Nem fontos, de mivel szó volt róla, talán mondok valamit. Yeah, when I was a kid, I was doing orienteering. I ran quite intensely, practicing. Amikor gyerek voltam, akkor tájfutottam, ezt elég komolyan csináltam. And then about maybe 15-16, I started drinking alcohol, going to the parties and similar. És 15-16 éves koromban elkezdtem alkoholt is inni, mindenféle bulikra mentem. And for some people it can be okay, but for my body structure, it was total disaster. Total disaster. És lehet, hogy ez egyeseknek oké, elmegy, de hát az én fizikai felépítésemben ez totális tragédia volt. Because outwardly nobody could say anything. Like I was having fun, I had friends, I was still doing sport, but I saw how my willpower is disappearing. I was weaker, I was becoming weaker and weaker. Külsőleg nem látszott semmi, még mindig sportoltam, eljártam a bulikra, jó kedvem volt minden, de én belül éreztem, hogy az akaraterőm elszáll, és egyre gyengébb vagyok. I was sitting in front of TV, and I knew, no, I don't want to watch TV. I want to do something else. I want to go out or read a book or learn the language. But I was helpless. I saw how I can't. I was just sitting there and watching TV. Ültem a tévé előtt, és bámultam magam elé, és közben tudtam, hogy én nem akarok tévét nézni. Valami mást akarok csinálni, ki akarok menni, vagy olvasni egy könyvet, vagy bármi, de egyszerűen nem tudtam fölkelni onnan, és csak bámultam ki a fejemből. But outwardly it looked everything okay. Like I was still going to school, I was still doing some sport, I was traveling, but inwardly there was I saw how I'm becoming weaker, and I am losing enthusiasm for doing things. Kívülről nézve minden rendben volt, még mindig jártam iskolába, és sportoltam, de valahogy éreztem, hogy valami nem stimmel, elszállt a lelkesedésem, és nem akartam már igazán nagyon semmit csinálni. Then it took some time when I started practicing meditation, and then again I kind of started liking my life in the way I want to like my life. Aztán beletelt egy kis időbe, elkezdtem meditálni, és akkor kezdtem újra élvezni az életemet, szeretni azt, ahogyan élek. I mean, when I went running,
I really wanted to go running. When I worked, I really wanted to work. Úgy értem, hogy ha elmentem futni, akkor tényleg akartam futni, és ha dolgozni mentem, akkor tényleg dolgozni akartam. And I was aware that still I had a lot of laziness and like other imperfections, but I started liking my life. I saw the life in different way with meditation, totally different way. Hát még mindig volt bennem lustaság, de ezzel együtt mégis máshogy tekintettem az életre. A meditációm által az életszemléletem megváltozott. With the help of soul, failure it's not failure as failure, for example. A lélek segítségével a kudarc sem valóban kudarc. And it's not success as success before. És a siker sem úgy siker, mint korábban. It's more like having experience in life and you are doing your best and trying to become a better person. Ez sokkal inkább egy tapasztalat az életben, mikor megteszed a tőled telhető legjobbat, és ezáltal fejlődsz. And it may look, as I said before, it's a very powerful tool how to make the world better. If it comes from individuals. We are maybe waiting for some Robin Hood that will change the world, I don't know, but it comes from us, from all of us. When we become a little bit better, the world will go much better. Tehát ez igazából egy nagyon erőteljes eszköz a világ megváltoztatására, hogy mi magunk egyenként egy kicsit jobbak leszünk. Lehet, hogy esetleg valami Robin Hoodtól várjuk, hogy megváltoztassa a világot, de igazából nem ez működik, hanem az, amikor sokan változunk és jobbá válunk, attól lesz a világ jobb hely. It's really like this. Yes, we can change the world. Ez itt tényleg működik, valóban meg tudjuk változtatni a világot. Okay, so then I discovered meditation when I was maybe 17, but it took me maybe I was 22 when I started doing something, and I started running again, and I started liking long races. Tehát 17 éves korom körül fedeztem fel a meditációt, de olyan körülbelül 22 éves voltam, mire igazán elkezdtem valamit csinálni, és újra megtetszett a futás, és nagyon tetszettek a hosszú távú versenyek. And all my life I had a lot of pain in my knees and ankles and feet, and I thought it's normal. I thought everybody has pain. When you run, you must have pain. I thought from the kid, I didn't even talk about. Egész életemben mindig fájt a térdem, meg a bokám, de azt hittem, hogy ez normális, azt hittem, hogy mindenkinek fájdalmai vannak, ha fut. So at the beginning, these long races, it was a lot of pain, and like it didn't look like running, but it was more like surviving. Úgyhogy ezeken a hosszú versenyeken eleinte rettenetesen sok fájdalmam volt. Igazából nem is úgy nézett ki, mintha futnák, az egész csak a túlélésről szólt. And maybe it still looks like this. És lehet, hogy még most is így néz ki. But I see, for me, this is like a spiritual washing machine. That they put me in the washing machine and I come really washed after these races. De számomra ez olyan, mint egy spirituális vagy lelki mosógép. Beraknak ebbe a mosógépbe, és akkor szépen tisztán jövök ki. Meditation helps us to find what really our soul wants from us. A meditáció arról is szól, hogy segít megtalálni, hogy mi is az, amit a lelkünk igazában akar tőlünk. We might be surprised what it is. It can be that I start liking playing piano and I never ever liked music in my life, and all of a sudden I want to learn to play piano or flute. Meglepő lehet, mert előfordulhat, hogy egyszer csak kedvem támad megtanulni zongorázni, már életemben soha nem szerettem a zenét, de mégis az az érzésem, hogy most meg akarok tanulni zongorázni. Or all my life I'm playing football
and all of a sudden I want to become a doctor. Vagy egész életemben fociztam, és hirtelen egyszer csak orvos akarok lenni. Or it gives me really immense joy to sweep the floor, and I will just try to keep the places all around me as nice as possible. Vagy rendkívüli örömet jelent számomra, hogy fölmossam a padlót, és hogy mindent tisztán tartsak magam körül. And it can give us so much joy that we wouldn't believe. És ez annyi örömet tud adni, hogy el se tudjuk képzelni. A bit before. That it doesn't have to be a torture, it can be real joy. Tehát nem kell, hogy kínlódás legyen, hanem lehet valódi öröm. And at the beginning I said we want to get from here to the heart, from mind to the heart. És ugye az elején mondtam, hogy innen az elménkből le akarunk jutni a szívünkbe. And I said this because when we are here, when we are thinking, then we cannot meditate, we cannot really even pray most powerfully. És ezt azért mondtam, mert amikor itt vagyunk az elménkben, akkor nem tudunk meditálni, ilyenkor igazából még erőteljesen imádkozni sem tudunk. We have to get our focus on our heart, and this is completely new approach to life. As far as I know, I never heard it at school, I never read it in a newspaper. I mean, now it's becoming more and more popular, meditation, but still it's quite new. That we want to live in our heart. Tehát a szívünkre kell összpontosítanunk, és ez olyan új dolog, legalábbis nekem új volt, senki nem tanította. Tudom, hogy ma már sokkal népszerűbb a meditáció, ezért erről többet tudunk, de nekem ez egészen új dolog volt. And it can sound very foreign, or we don't understand what I'm talking about, but ez lehet, hogy idegenül hangzik, és esetleg nem értitek, hogy miről beszélek. But once you find a way how to be in your heart, you will know that it is happening. De ha egyszer megtaláljátok a módját arra, hogy bejussatok a szívetekbe, akkor tudni fogjátok, hogy ez most történik veletek. That we like ourselves more, we can think more clear, we can have better concentration, we can be more creative. Hogy jobban szeretjük magunkat, tisztábbak a gondolataink, jobban tudunk koncentrálni, kreatívabbak leszünk. And many other positive things, we will see the change in our life. És más pozitív dolgok is előtérbe jönnek, meglátjuk ezt a változást az életünkben. And maybe you are living in your heart and you don't know about it. I'm talking about my life, so sorry if maybe you are in the heart. Persze lehet, hogy ti a szívetekben éltek, és nem is tudtok róla, mert én magamról beszélek. Én teljesen az elmémben voltam korábban. But we can be more in our heart, and we can work on it, and then we will blossom more like a flower. We will bring more forward our capacities and our peace, inner peace. We will be in peace with ourselves. We will be peace with the world, and we will understand more ourselves. We will understand more world. Mert mindig lehetünk még jobban a szívünkben, és kibontakoztathatjuk a belső képességeinket, mint egy virágot. És megtalálhatjuk a belső békét, mert bent ott béke van, és a virágot is akkor máshogy fogjuk látni. And on the way, when you are learning how to meditate, or when you are trying to pray, maybe you will see no results. És eleinte, amikor próbáltok megtanulni, meditálni vagy imádkozni, lehet, hogy semmi eredményt nem fogtok tapasztalni. And then you are walking on the street next day, and then all of a sudden you feel really happy. Nobody gave you anything, nobody smiled at you, and you're just happy. Like, this is very, very precious moment. I don't know if you are happy, but
We always think in general, like humanity, that okay, we can be happy, unhappy, happy, unhappy, but this happiness can grow. Like if we think I know how to be happy, it can be nothing in comparison what this feeling can be. We can become happiness. Tehát aztán másnap megyünk az utcán, és egyszer csak nagyon boldognak érezzük magunkat. Senkitől nem kaptunk semmit, nem mosolygott ránk senki, mégis megmagyarázhatatlanul boldogok vagyunk. És hát a világ boldogságára gondolva, hogy néha boldogok vagyunk, néha boldogtalanok, aztán boldogok, boldogtalanok, de ezt a boldogságot mindig lehet növelni. So we will try again. Now I'm talking, so it's like listening, and we will try again to repeat mantra Om. This is one way what you can try at home, to sit at home quietly, and you can repeat this word Om, or whatever you like, if you know some other word, or you can repeat peace, or some word that you like, love, or God. Or you can just be quiet. This can be the start. And we will also sing again this Shanti, Shanti, Shanti. This is also, you can try to remember and you can try to sing. Singing is also a very powerful tool for making progress. Tehát akkor most megint ismételgetni fogjuk az Om mantrát. Mert én csak beszélek, ti meg hallgattok, itt vagyunk az elmébe, úgyhogy időszerű visszamenni a szívünkbe. Tehát az Om mantrát fogjuk ismételni, ezt gyakorolhatjátok otthon is, választhattok más szót is, ami örömet ad nektek, ismételhetitek Isten nevét, vagy a szeretetet, vagy a békét, vagy most is fogjuk ismételgetni a Shantit, ez is megjegyezhetitek, és énekelhetitek, mert az éneklés is egy nagyon jó eszköz ahhoz, hogy jobban magatokba merüljetek. Okay, so let's go for it. Egy spirituális vezető tanár, akit ismer Magyarországon, valaki tudna ajánlani? If you could suggest a spiritual teacher here in Hungary. Sri Chinmoy. Really, the spiritual master is not the body. A spirituális mester nem a test. We can, if we ask for help, there are few really big spiritual masters. There were, and were in the history of human. Van néhány igazán nagy spirituális mester, a történelem során volt, és van is. And they are willing to help. Like, they can help immensely, like really a lot, with a lot of things. És ők készek segíteni, és valóban hatalmas segítséget tudnak nyújtani nagyon sok mindenben. Our problem is that we don't want help. A gond az, hogy mi igazából nem akarunk segítséget. So if we ask for help, then we will get help. Tehát ha segítséget kérünk, akkor azt meg fogjuk kapni. And this tool is prayer. You have to cry like a child. És az eszköz erre az ima, sírnod kell, mint egy gyermeknek. And maybe there is somebody in Hungary that I don't know, and if your cry is intense, it will cross your life. Tehát lehet, hogy van itt valaki Magyarországon, akit én nem ismerek, de hogyha sírsz belőle, akkor egyszerűen keresztezni fogja az életedet. The thing is, it's good to have a spiritual master who is enlightened or who has God realization. Az a helyzet, hogy jó, ha olyan mesterünk van, aki megvilágosult, vagy megvalósította Istent. And what I mean is that when you have self-realization or God realization, then you know truly and fully who you are. Ez alatt azt értem, hogyha megvalósítottad önmagadat, vagy Istent, az azt jelenti, hogy
teljes mértékben tudatában vagy annak, hogy te ki vagy. And you know who God is. You can talk to him like we talk now. És azt is tudod, hogy ki Isten, és beszélni tudsz hozzá, ahogy mi itt egymással beszélünk. You are one with the universe. You are one with everybody. Egy vagy a világegyetemmel, és egy vagy mindenkivel. You have immense peace inside and around even yourself. Hatalmas béke van benned, és még körülötted is. And like I said this word God, but we can call it anyhow we want to. Something that created us, something that created world. És Istenről beszéltem, de nevezhetjük bármi másnak is. Valami, ami megteremtett minket és a mindenséget. I can call it highest love. Nevezhetem legfelsőbb szeretetnek. Or God, or Allah. Yeah. I mean, there can be Bárminek, different Istennek, Állnak, bárminek. we can, because everybody experiences God in his or her own way, we cannot describe it, because we know that it is everything. Mert mindenki máshogy tapasztalja meg magának Istent, ezt nem lehet leírni, hiszen Isten mindent magába foglal. And once somebody realizes God, he's not bound by body. És ha valaki egyszer megvalósítja Istent, akkor őt többet nem köti a test. And there can be even different heights of God, this God realization. És az Isten megvalósításnak is lehetnek különböző szintjei. And Sri Chinmoy is absolutely highest. És Sri Chinmoy a legmagasabb szinten van. But no scientist can prove it. De ezt a tudósok nem tudják bizonyítani. Yes, like when you find your teacher, and if this teacher wrote a book, or if there is a book, for example, you take it, and when you read it, it's like your own words. You have real oneness with this. Tehát ha megtalálod a spirituális mesteredet, és mondjuk van egy könyve ennek a mesternek, és ezt olvasod, akkor azt érzed, hogy ezek a te saját szavaid. Or we don't have to understand, but we must have this feeling that I think this can be my teacher. Vagy esetleg nem is érted, de van egy ilyen érzésed, hogy azt hiszem, ez az ember lehet az én tanárom. And if I know, let's say, 5 teachers, and I don't know who could help me, then you can do something with this too. És hogyha mondjuk ismersz 5 különböző tanítót, de nem tudod, hogy ki tudna segíteni neked, ehhez is van eszköz. You can write the names of these teachers that you know on the paper. Fölírhatod ezeknek a tanítóknak a nevét egy papírra. And you can repeat the name many times, and you can try to feel, you can give him the marks like in school. És ismételgetheted a neveket jó sokszor, és próbálod megérezni, és az érzésre adsz egy osztályzatot. And then you can say, okay, I'm giving you 2 months. Now you show me, okay, I will trust you and I will do what you are teaching, and show me if it works or not, or 1 year, or you can say even like you can test the person. És akkor kiválaszthatod valamelyiket, és azt mondod, jó, adok neked 2 hónapot, és te tanításaidat fogom követni, és meglátjuk, hogy tudsz-e segíteni nekem, vagy mondhatsz 1 évet is. For me it was very easy, because once I came to the meditation class, I knew that's the thing that I want. That's my way. Nekem ez nagyon könnyű volt, mert amint elmentem erre a meditációs előadásra, én tudtam, hogy ez az, amit csinálni akarok, ez az én utam. And we probably don't know, we may not know that, I don't know if I need a teacher. És valószínűleg azt se tudjuk, hogy szükségünk van a tanítóra. So then really you can try
to cry like a child when you are alone, secretly. You don't have to really cry outwardly, but really cry for help. És ilyenkor, amikor egyedül vagyunk, sírhatunk, mint egy gyermek. Ezt nem kell, hogy külsőleg sírjunk és könnyezzünk, hanem hogy belsőleg kérjünk segítséget. And then help will come. És akkor a segítség jönni fog. This was a long answer. So better don't ask. Otherwise we'll be here all day long. Még sokat kérdezték a Okay, kollégák. maybe one last. I will try to be short. Még egy kérdést esetleg megpróbál röviden válaszolni. I guess everything is clear. Yeah. Úgy tűnik, hogy világos. Thank you for coming. Köszönjük, hogy eljöttetek.